Főtisztelendő paptestvérek, Krisztusban szeretett testvéreim! Mai szentmisén lelkünk visszaszáll először a múltba, elgondolkodunk jelenünkről, és miután Szent Imre, a magyar ifjúság védő szentje, a jövőért imádkozunk. 982 évvel ezelőtt halt meg, 1031. szeptember 2-án Szent István második fia, az első ugyanis már kiskorában meghalt, árpádházi Szent Imre herceg, magyar jövőnek az akkori reménye. 51 év múlva, vagy 52 év múlva, 1083-ban, 7. Gergely pápa atyával Szent Istvánnal, tanítójával Szent Gellérttel szenté avatta. Még lehettek akkoron olyan emberek, akik fiatal korukban találkozhattak Szent Imrével, örömmel nyugtázhatták, hogy bár nagy csapásnak tűnt a maga korában, hogy a trónörökös meghalt, de ugyanakkor egy nagy kincset kapott a szenté avatott Imre herceggel a magyar nép, a magyar ifjúság. És ennek a tudata mind erősebben átjárta nem csak a magyar népet, hanem egész akkori Európát. Az ő neve közkedvelt névvé vált. Sokan adták gyermekeiknek azt a nevet, hogy Imre. Ő jó lehet nagybátyjáról, Henrikről, Emerikről vehette a nevét, de magyaros átírásban. Ugyannyira, hogy az a Amerigo Vespucci, aki felfedezte Amerikát, rájött arra, hogy az nem India, hanem Amerika, ő is Imre nevet viselte, és erre a kontinensre is ezt a nevet adta, hiszen Amerikának az igazi neve Imre. Szent Imre. Ha ő nem lett volna, akkor semmiképpen nem viselték volna ezt a nevet. De még inkább benne volt a magyar ifjúságnak a szívében, és mindig úgy tekintettek rá, mint aki példakép és ugyanakkor jelképe az ifjúságnak. Nagy fénnyel ünnepelte meg 1931-ben a magyarság Szent Imre ünnepét. Nagy szükség volt akkor erre, hiszen a megcsonkított országban annyi baj és bánat volt, és ki tudja hozni a reményt az emberek közé az ifjúság. És ezért is az akkori Magyar Katolikus Egyház a kormányzattal együtt Szent Imrének fényes ünnepséget tartott országszerte, majd 7 évre rá az eukarisztikus kongresszuson be is teljesítette ezt az ünnepet. És ez Kalocsát is elérte, ez az ünneplés. Zichy Gyula érsek az eperföldi részre, ahol nem volt templom és akkori város nem zsugorodott, hanem növekedett lakosságban is, szükségessé vált, hogy itt egy templomot építsenek a peremkerületbe.
hogy milyen titulust adnak egy templomnak, az nem csak a főpásztortól függ, hanem a hívek vagy a papság kérésétől és igényétől. Volt Kalocsának, több volt csak akkoron, nagy hírű ifjúság nevelő papja volt, Kosterzic József, akit csak úgy ismertek akkor, hogy Koster atya. Nagyon sok könyvet írt az ifjúságról, az ifjúságnak. Többek közt ő volt a budai Szent Imre Kollégium, egyetemista kollégium, az Amerikánának az igazgatója. És egyben a Regnum Marianumnak, ennek az ifjúsággal foglalkozó lelkiségi csoportnak is kiváló papja. Biztos vagyok benne, hogy ő is motiválta Zichy Gyula kalocsai érseket, hogy az új templomot Szent Imréről nevezzék el, hiszen Kalocsa akkoron kiváltképpen iskola város volt, itt voltak a jezsuiták, és itt voltak az iskola nővérek. Zichy Gyula megbízta Möller István műépítést, akkor már nagyon befutott, híres építész volt, különösen a középkori templomok restaurálásával vált ismerté és híressé. A Magyar Tudományos Akadémiának is tagja volt, és ő tervezte meg ezt a templomot, ez volt a hattyúdala, mert egy évre rá, hogy fölépült a templom, ő meghalt. És ha valaki föl tudja idézni emlékezetében a zsámbéki templomot, akkor rögtön hasonlatosságot talál a zsámbéki premontrei templom és az itteni templom között. Mert Möller Istvánnak az volt az elképzelése, hogy hangulatilag is hozzuk vissza azt a kort, amelyben Szent Imre élt, és egy olyan templomot épített, amilyen neo-román templomként méltó módon megünnepelte Szent Imre herceget. Ezt jó, hogyha a kalocsaiak tudják, hiszen azt hiszem, sokak számára ez ismeretlen, ennek a templomnak a története. 1933-ban, pont 90 esztendővel ezelőtt szentelték fel, egy évre készült el a plébánia. Eddig a múlt, és itt vagyunk a jelenben, és nekünk példaképet kell látni Szent Imrében, az ifjúság védőszentjében, mert ő az volt. Nem hős volt, mert a hősökkel vissza lehet élni. Gondoljunk csak itt a mostani divó háborúknak a hőseire. Az egyik népnek hős, a másiknak ellenség. Nem sztár volt, nem influencer volt, vagy ahogy ma szokták mondani, ilyen befolyásos média személyiség, hanem szent, akit Isten maradandóan a pártfogásába vett, mert a többiek azok hullócsillagok, azok elmúlnak, senki nem emlékezik rájuk. De a szent megmarad, mert Isten terjeszti ki a pártfogását rá, és éppen ezért minden népnek lehet példaképe. Nem csak a magyarsági, hanem minden keresztény embernek. A szentségben mindenképpen benne van, hogy ő Jézus Krisztus igazi követője akart lenni. Kiváló
neveltetést kapott már családjából is, majd Szent Gellértől is, és az élet szentség, ami ma egy ilyen nagyon patinás szónak tűnik, de mondjuk így, hogy Krisztus követés, ez élet céllá vált számára. Azt írja róla a legendája, hogy lelke kamrájában, egy ugye 11. századi, 12. századi legenda, hogy szépen írja, hogy lelke kamrájában voltak elrejtve azok az erények, a Krisztus követés, a hit, remény, szeretet, annak a megvalósulása. Még szét nem tört az a korsó, amely kiárasztotta, mint kenetnek az illatát, hogy mindenki megismerhette halála után Szent Imrének a lelki nagyságát, mint illat szétáradt a jó tulajdonságainak, az erényeinek a hatása. Szent Pál mondja azt, hogy ti Krisztus jó illata legyetek, annyira szép költői hasonlat, hiszen értjük, hát valamilyen illatot mindenki szeret. A szagokat már kevésbé, nem beszélve a bűzről, de valamilyen illatot mindenki szeret. Virágokét, ezt, azt. De a Krisztus illata volt, hogy jó volt vele együtt lenni. Hiányzott, ha nem volt ott. Ezt jelenti a Krisztus illata. Az ő jó cselekedete, hite, magatartása olyanná tette korának ifjúságában, hogy fölnézhettek rá, mert nem csak egy elkötelezett keresztény életet tűzött ki életcélul, hanem képzettséget is. Analfabéta szentek is vannak, de ő tudós szent volt, hiszen Szent Gellértről korának minden tudományát megtanulhatta, 7 szabad művészetet, nyelvtudást, retorikát, aritmetikát, csillagászatot, mindent. És hát el kell képzelni, hogy azok az intelmek milyen magasra tették előtte a mércét, amit Szent István írt neki. Hát a mai ifjúság azt elolvasná, és áttenné a mai időkre, akkor látná azt, hogy 1000 évvel ezelőtt is milyen nagy célokat adtak az ifjúság elé. És ugyanakkor edzett fiatal volt, nem volt egy nyámnyila gyerek, hiszen Dux volt, a keleti ország részeknek volt a parancsnoka. És vadászatra, amikor ment, ugye akkori időknek a sportja volt, oda nem egy félénk, egy beteges, hanem egy igazi, sportos egyéniség lehetett. Tehát minden szempontból olyan, akit példaként lehet állítani a mai ifjúság elé. Mert nagyon nagy szüksége van arra az ifjúságnak, hogy példát lássanak. És talán itt megyünk át a jövőbe. Tegnap régi iskolámban, piarista iskolában jártam, és beszélgettem a tanár atyákkal, olyannal is, akik, tehát ők egész életüket az ifjúság nevelésére szentelik. Tehát ők nem médiából, vagy pletykákból szerzik a híreket, meg tesznek megállapításokat, hanem a hivatásukból adódóan nemzedékeket ismernek. Éppen az egyiknek említettem valakit, ja, azt mondja, azt Vácon tanítottam, aztán Pesten tanítottam, most itt tanítottam. Tehát olyan múltra vissza tudnak tekinteni, ami nem adatik meg, még azt is merném mondani, hogy egy világi pedagógusnak sem, mert ők állandóan ott vannak a gyerekekkel, éjjel-nappal, nyáron is és mindig. És kérdeztem az egyiktől, hogy mit látsz a mai ifjúságban, hogy
anélkül, hogy bántanánk őket, hogy mi az a gond és probléma, ami a mai magyar ifjúságnak, hogy így mondjam, a hiányossága. És azt mondta az egyik atya, hogy a régebbiekhöz képest ők magától értetődőnek veszik, hogy nekik minden jár. És ez így van. Amikor én piarista diák voltam, minden nap zsíros kenyér volt, meg teja volt a reggeli. De minden nap, kivéve pénteken, akkor faj volt. Egyedül kalazanci napján kaptunk egy nagyon vékony szelet, cigarettapapír vékonyságú szalámit. Ez volt. Olyan hálók voltak, hogy 40-en voltunk benne, mint a katonaságnál. És senki nem panaszkodott, elfogadtuk. Azt mondja, a mostaniaknak az, hogy ő nekik minden jár. És még egy, hogy hiányzik belőlük a nemzettudat, ezt mondta. Abban az időben a piarista diákok kimondottan megélték azt, hogy mi magyarok vagyunk. Az a tanárunk, aki útra bocsátott bennünket az érettségi előtt, azt mondta, amíg itt vannak ezek, mármint az oroszok akkor, addig, fiúk, mindent, ha más nem, csendbe tegyetek meg, ami tőletek telik, ez válik hazátok javára. Így bocsátott el bennünket. És azt mondja a mostani piarista tanár. Azon járatja az eszét, az érettségi, de mindenképpen az egyetem után, hogy menjen külföldre, mert ott esetleg több pénzt kap. Nem törődik a hazájával, de még a szüleivel sem. Mert távol él, nagy néha rájuk gondol, vagy rájuk néz, aztán majd az öreg szülőket tarts el az, aki itt maradt. Tehát hiányzik belőlük az, hogy kiállunk kelveinkért, ebből adódott az, hogy nagyon sokan nem írtak be semmit a népszámlálás idején, hogy milyen vallású, mert nem állt ki a hite mellett, de nem állt ki a magyarság mellett, magyarsága mellett sem, mert elmegy. Valahol itt kéne visszatérni a Szent Imrei eszményhez, mert azt mondjuk, Szent Imre herceg a magyar ifjúság példaképe elsősorban. Hát nekünk ezen a búcsú napon, amikor itt a Szent Imre templomban, mint Isten kedves szentjét köszöntjük, Szent Imrét, példaképet látunk benne, az ifjúság elé állítjuk, akkor kérjük közben járását Szent Imrének, a mai magyar ifjúságért, hogy őket is vonzza, vezesse a Krisztus követés, a bátor kiállás és hazájának a szeretete. Ha ezt a példát magunk elé állítjuk, vagy az ifjúság elé, akkor nincsen elveszve a magyar kereszténység sem. Ezért kell a mai napon imádkoznunk és könyörögnünk, kérjük ezt a templom pártfogójától, a magyar ifjúság védőszentjétől, Szent Imre herceg, könyörögj érettünk. Amen.